Üdvözlünk a WatchMojo Magyarország csatornáján, ahol ma az Unibet támogatásával a legjobb szabályokat hoztuk el az életről Barney Stinsontól. If I can leave you with one thought, it's this. Nothing and everything is possible. Sziasztok, én Zsombor vagyok, és ebben a videóban azokat a legjobb mondásokat, szabályokat és teóriákat hoztuk el nektek, melyeket magának Barney Stinsonnak köszönhetünk az Így jártam anyátokkal című sorozatból. 10. A pompomlány hatás. Néha nem veszük észre a fától az erdőt, miközben szokásukhoz híven a kocsmában lógnak, Barney a csajok felhozatala miatt siránkozik. I am not impressed with the talent in here tonight. And the more I drink, the less attractive they get. I am one scotch and soda away from the cantina scene in Star Wars. A csapat többi tagja rá is mutat a sorokban ülő csupa jó csajból álló társaságra. Barney egy kisebb előadás alatt megkéri, hogy nézzék meg őket újra. Együtt tényleg jó nőknek tűnnek, de ez a Barney által csak pompomlány hatásnak elnevezett dolognak köszönhető. The cheerleader effect is when a group of women seems hot, but only as a group. Just like with cheerleaders. They seem hot, but take each one of them individually. Sled dogs. Pont ahogy ennél a csapat csajnál is, akik együtt elég szexik, de hát külön-külön, nem annyira. Később Barney ugyanezt a hatást fedezi fel egy csapat férfinél is, akikkel később össze is haverkodik. It's the cheerleader effect. No, Ted, that only works for chicks. Take a good look at each one of those guys individually. Történetesen valódi tudósok megvizsgálták ezt a teóriát, és hát úgy néz ki, hogy ez egy létező jelenség. El is nevezték, várjatok, Barney teóriának. And that, my friends, is the cheerleader effect. Also known as the bridesmaid paradox, sorority girl syndrome, and for a brief window in the mid-90s, the Spice Girls conspiracy. Scary spice indeed. 9. Kit akarnak az amcsi vállalatok? Amikor Robinnak munkát kell találnia, hogy az államokban maradhasson, a csapat egy nagyon jó önéletrajzot akar neki csinálni. Barney egy videós bemutatkozó filmet javasol, és el is hozta a sajátját bemutatóként. Barney Stinson, you've achieved great success in business, athletics, and personal relationships, and have been an inspiration to many people. Is that you? Are you interviewing yourself? Egy tipikus Barney esetről van szó, kiegészítve egy önmaga által készített interjúval, különféle akcentusokat használva, és telerakta értelmetlen és üres jelenetekkel. És van benne egy mini videóklip is, amiben arról énekel, hogy Barney Stinson mekkora király. Is that you again? Are you singing a song about yourself? Absolutely not. That would be lame. És hát bármennyire is király, a barátai jogosan mutatnak rá arra, hogy a rátermettségéről egyetlen egy szó sem esett. Barney ezután elmondja nekik, hogy az amcsi vállalatok olyan embereket akarnak, akik igazi faszagyerekek látszatát keltik, de amúgy bármely kockázat láttán beszarnak, és soha semmivel nem vitatkoznak. You don't do a damn thing in any of these clips. Exactly. Because that's who corporate America wants. People who seem like bold risk takers, but never actually do anything. Actually doing things gets you fired. Lehet, hogy a körítés humoros, de Barney elég erős tényekkel dobálózik itt. To become the possible. The possible? Really? Inventing your own word shows creativity and vision. Visitivity. 8. Az evok vonal. Mikor Barney megtudja, hogy a barátnője Nora nem igazán csípi az evokokat, hát eléggé felzaklatja a dolog, de nem a normális Star Wars fan okokból. Nora hates Ewoks. Well, I have to break up with her. Be gentle when you tell her, guys. I'll call you from Vegas. Tell me how it went. Okay. Okay, Barney, sit down! Félbeszakítja Ted tanulmányi kirándulását, amit éppen tart. Elég sok anyaggal készül a témával kapcsolatban, de Ted megmondja neki, hogy azonnal térjen a lényegre. A lényeg, hogy Barney elmélete szerint egy bizonyos év után született emberek szeretik, és az azelőtt született emberek pedig utálják őket. Anyone born on this side of the Ewok line was at least 10 years old when Jedi came out, and thus too old for something so cloying and cute. Anyone born on this side loved the Ewoks. Az evok vonal megmutatja, hogy hány éves vagy, főleg ha a mackódra emlékeztetnek az evokok, tehát Nora öregebb annál, mint amit mond. Kevin and I are Kvitsky. You think that's bad? The world is coming to an end. You think that's bad? My girlfriend is 37. Persze, ez a teória nem teljesen állja meg a helyét, hiszen aki a vonal előtt született, később is megnézheti és tetszhet is neki, de azért vicces.
Barney, I didn't see any of the Star Wars movies until last year. You're 29! You still have one good year left! 7. A 3 napos szabály. Csak hogy mindenkinek tiszta legyen, a 3 napos szabály nem Barney érdeme. Mindenki tudja, hogy várni kell 3 napot, miután megkapod valaki számát, vagy egy randi után, hogy végre felhívd. I got a new rule. It's kind of crazy, but I call it, you like her, you call her. I'm sorry, can you repeat that? I don't speak, I never get laid. Egy ősíratlan szabálya ez a randizásnak. Barney szerint legalább 2000 éves. Amikor Ted elgondolkozik azon, hogy egyből felhívja a csajt, akivel találkozott, Barney egy kis előadást tart neki, sőt, állítása szerint Jézus volt az első, aki használta a 3 napos szabályt. Seriously, Jesus started the whole wait 3 days thing. He waited 3 days to come back to life. It was perfect. If he'd have only waited 1 day, a lot of people wouldn't have even heard that he died. They'd be all, hey, Jesus, what up? Barney verziója a feltámadásról nem csak hogy rohadtul vicces, de amúgy egész találó is. Plus it's Sunday, so everyone's in church already. They're all in there, oh no, Jesus is dead. Then bam, he bursts through the back door, runs up the aisle, everyone's totally psyched, and FYI, that's when he invented the high five. Őszinték leszünk, nagyon megnéznénk egy Barney Stinsonos bibliai fordítást. And then Jesus would have to explain how he was resurrected and how it was a miracle. And then the dude would be like, okay, whatever you say, bro. Wow, ancient dialogue sounds so stilted now. 6. Ordításlánc. Face turning red, vein in his forehead about to burst, spittle flying like shrapnel. Everyone you work with walking by your office, peering in. Miután Marshall-lal üvöltözik a főnöke, fogalma sincs, hogy hogyan kéne reagálnia. A kocsmában Barney beszámol az ordításlánc, avagy az ordítás köréről. When your boss screams at you, you never scream back. That's why there's a little thing in corporate America I like to call the chain of screaming. Screaming? Yes. The chain of screaming starts at the top. A teóriájában a főnökök mindig azokkal kiabálnak, akik alattuk vannak, akik azokkal, akik alattuk vannak, akik hazaviszik a frusztrációt, és otthon folytatják ezt. Arthur screams at you. You go home and scream at Lily. Lily screams at one of the kids in her kindergarten class. Then that kid screams at her dad, Arthur's boss's boss. Így idővel körbeér az ordibálás. Nem éppen egy egészséges szabály az életre, de az biztos, hogy egy gyakori jelenség az emberek életében. And the whole thing starts all over again, thus completing the circle of screaming. 5. Az idő mértékegysége a párkapcsolatokban. Mikor Ted barátnője Stella meghívja őt a nővére esküvőjére, ami fél év múlva lesz, Ted újra gondolja a kapcsolatukat. When is it? First week in November. Is that the something bad that she invited you to a wedding? 6 months from now, as in, we'll be together 6 months from now. Barneynak ez egy csodálatos alkalom, hogy megint saját magát idézhesse. Barney állítja, hogy soha nem szabad távolabbra szervezni a pároddal valamit, mint amennyi ideje együtt vagytok vele. You never make plans with a girl further in the future than the amount of time you've been going out. You've been dating this girl for what, 2 weeks? No, you're not taking her to a Springsteen concert in January. A párkapcsolatok idővonala eléggé relatív, így a határokon túlvaló gondolkodás gyakran nagy bonyodalmakhoz vezethet. But Barney had a point. As soon as she started talking about the wedding, it freaked me out. Oh, that sounds like so much fun. So I get to look forward to it for 6 months. Just twice as long as we've been dating. Uh-oh. Persze, akadnak kivételek, ahogy a többi szabályban is, de egy szép kis tanítás a fiatal párkapcsolatok felé. 4. A hableány elmélet. Amikor Marshallnak új titkárnője lesz, Barney szerint csak időkérdése, hogy vonzódni kezdjen hozzá. Mark my words, Marshall, someday you will find Iris so excruciatingly attractive, you won't be able to look her directly in the boobs. Marshall eleinte elképzelhetetlennek találja ezt az egészet, hiszen egyáltalán nem találja vonzónak a titkárnőjét. Barney viszont elmeséli, hogyan alakult ki a sellők mítosza. Pár tengerész olyan régóta volt a vizen, hogy összetévesztettek egy lamantint egy gyönyörű nővel. It got so bad that eventually the manatees out in the water started to look like beautiful women. Mermaids. Ami egyébként igaz is, de Barney hableányos elmélete szerint nem számít mennyire visszataszítónak találsz valakit, ha elég időt töltesz vele, akkor ahogy a lamantinból belőle is egy csodaszép sellő lesz. Today you see Iris as a manatee, but she ain't gonna stay that way. Marshall,
Your secretary's mermaid clock starts right now. Bármennyire is Barney tesó kultúrájában gyökerezik a dolog, bármelyik nemre rá lehet húzni ezt a teóriát. Egy kis idő után mindenki fülét eléri a szirének éneke. What are you looking at? Dude, we need to find land. Harmadik, a szexi per őrült skála. It's been 23 years, I can't remember all this stuff. For the sake of the story, let's call her. Everyone, this is blah blah. Please, call me Blah. A csapat Ted új barátnőjével találkozik, de nem emlékeznek a nevére, és minek után online találkoztak, Barney azt a következtetést vonja le, hogy biztos őrült, ha ennyire szép. Aztán elmagyarázza a szexi per őrült skálát egy grafikon segítségével. A girl is allowed to be crazy, as long as she is equally hot. Thus, if she's this crazy, she has to be this hot. If she's this crazy, she has to be this hot. A skála alapján egy nőnek legalább annyira szexinek kell lennie, mint amennyire őrült, hogy megérjen randizni vele. És hát blabla többször is elég nagy mozgás produkál ezen a skálán. She's gotten crazier, but no hotter, which has caused her to drift across the Mendoza diagonal and dangerously close to the Shelley Gillespie zone. Another girl I dated. She gained 20 pounds and tried to kill me with a brick. Szeretnénk azt hinni, hogy ez a teória ráhúzható mind a két nemre, de a pasik nem mindig érik meg az őrületet a szexiség ellenére sem. De inkább hagyjuk, hogy ezt az egészet Donald Glover magyarázza el. Like, why don't women have crazy men stories? I don't really hear them. And then I realized, I was like, oh, it's because if you got a crazy boyfriend, you gon' die. Második, a platina szabály. Ted elég gáz pillangos tetkója a szórakoztatása tárgya volt barátai számára megszámlálhatatlan alkalommal. Say goodbye, kids, because it won't be around much longer. Oh, but Ted, if you get rid of the butterfly, how's everyone gonna know you're a stripper from Reno with daddy issues? Ez vezeti el a Dr. Stella Zinmannel való találkozásához is, aki mesterien távolítja el a rossz döntések eredményeit a bőréről. A csapat nagy része amellett van, hogy elhívja Stellát, de ahogy Barney mondja... Dude, don't poop where you eat. És bele is kezd a szabály elmagyarázásába, amit ő csak platina szabálynak nevezett el. A Bibliából vett aranyszabály ihlette, ami azt mondja, hogy szeresd a szomszédod, a platina szabály pedig azt, hogy soha ne szeresd a szomszédod. Now the golden rule is love thy neighbor, but there's one rule above it, the platinum rule. Never, ever, ever, ever love thy neighbor. Ahogy azt az epizódban is részletezi, hogyha valaki olyannal kezdesz ki, akivel nap mint nap találkozol, az bizony kínos pillanatokhoz és nem várt bonyodalmakhoz fog vezetni. Okay. Bye. I mean, not bye. I'm not leaving. I'll be over there. Okay. Találó a neve és egy értékes lecke az életről. Mielőtt felfednénk az első helyezettünket, íme néhány vigaszdíjas. A citrom törvény. Egy barátságos megoldás, hogy kikerülj egy halálra ítélt randiból, mintha ez annyira egyszerű lenne. From the moment the date begins, you have 5 minutes to decide whether you're going to commit to an entire evening. And if you don't, it's no hard feelings, just good night. Thanks for playing. See you never. A nemzetközi randivonal. A határvonal egy sima vacsora és egy randi között sokkal vékonyabb, mint azt elsőre gondolnánk. The date line is the border betwixt happiness and sorrow. On this side, you go home tonight. On this side, home tomorrow. A szabad kijáratok teóriája. Minden kapcsolatnak megvannak a bukkanói, de van, amitől futni szeretnél. The first exit, my personal favorite, is 6 hours in. You meet, you talk, you have sex, you exit when she's in the shower. So every girl you have sex with feels the immediate need to shower? Actually, yeah, I get that. Mindjárt a végére érünk, viszont ha még nem tetted, ne felejts el feliratkozni, hiszen minden nap kerül ki új videó a csatornára, majd nyomd meg a kis harangommat is, hogy elsőként értesülj legújabb tartalmainkról. Első, mit tesz egy pillanatot fergetegessé? A Robinnal való esküvője előtt Barney annyira részeg lesz, hogy az ötlete támad, továbbadja a stafétát két fiatal kölyöknek, akikkel az úton találkozik. Az utolsó és a legfontosabb tanácsa a következő. Whatever you do in this life, it's not legendary unless your friends are there to see it. Good luck, boys. Ezt az érzést már korábban kifejezte Tednek, de nem ennyire tömören. Because you're my best friend, all right? You don't have to tell me I'm yours. But the way I see it, we're a team. Without you, I'm just the dynamic Uno.
Barneynak rengeteg hülye dolga volt az évek során, és a barátait is mindig belerángatja valami kalandba. Did you guys really do that? We really did. And that was when I realized why I hung out with Barney. I never got where I thought I wanted to go, but I always got a great story. De rengeteg szép emléket gyűjtöttek össze, ezeknek hála. Néztétek a sorozatot? Melyik volt a kedvenc szabályotok a tesókódexből? Vagy, ha már könyv, melyik a kedvenc csajozási technikátok? Írjátok meg nekünk kommentben, nézzétek meg korábbi tartalmainkat is, és ha már itt vagytok, iratkozzatok fel a csatornára!